I, as you now realize, travel a lot and we visit many churches, many pastors and many Christian workers. Mint most már láthatjátok, Erikkel nagyon sokat utazunk, és sok gyülekezetet, lelkipásztort és keresztény hívőt látogatunk meg. And we've been privileged to stay in their homes and to work with them. És nagyon nagy kiváltság számunkra, hogy az otthonaikban tartózkodhatunk és dolgozhatunk velük együtt. I have been asked to share with you this morning a little of what we have learned from serving God together. Arra kértek meg engem, hogy ma reggel beszéljek arról, hogy mit tanultam arról, hogy milyen együtt Istent szolgálni. And I share these thoughts with you very humbly. És ezeket a gondolatokat nagy alázattal osztom meg veletek. Because Eric and I genuinely admire what you do. Mert Erik és én valóban nagyon csodáljuk azt, amit ti dolgoztok, véghez visztek. We admire your commitment and your dedication. Csodáljuk a ti odaszállásotokat. And for us it is quite humbling to speak to you in this way. És nagyon nagy alázatra int ez minket, hogy mégis felkértek minket, hogy ezzel kapcsolatban szóljunk. So Eric explained yesterday a little about how we met. Erik egy kicsit elmondta tegnap, hogy hogyan találkoztunk. And you can see from the map that we were on opposite sides of the country. És láthatjátok egy kicsit a képről is, hogy az ország két ellentétes végén laktunk. This is the first photograph that I saw of Hungary. Ez az első kép, amit Magyarországról láttam. My heart sank. A szívem az fájt. And this was our wedding day. És ez volt az esküvőnk napja. And what Eric did not tell you yesterday was that 10 days after this we were serving together in Hungary for the first time. És Erik ezt nem mondta tegnap, hogy 10 nappal a menyegzőnk után már Magyarországon voltunk és együtt szolgáltunk. I think you will agree that Eric is a fast worker. Bizonyára egyetértetek velem, hogy elég gyorsan dolgozik. Now you might imagine that because we were so sure that God had called us to be married and serve Him together. Nagyon biztosak voltunk abban, hogy Isten arra hívott minket, hogy együtt szolgáljunk. That we had a perfect marriage and were blissfully happy every day. Csodálatos házasságunk van, minden pillanata boldog volt. Not quite. De nem teljesen. We hardly knew each other. Hiszen alig ismertük egymást. And we both found the first year of our marriage very challenging. És mind a ketten az első évi házasságunknak eléggé kihívásokkal telének találtunk. Kovács Géza, a friend of ours from Budatény. Kovács Géza, budatétényi testvére. You may know him. Bizonyára ismeritek. He warned us that old trees creak when they bend. Figyelmeztetett minket, hogy az öreg fa már nem úgy hajlik, mint a fiatal. I think in that first year we creaked so much that he must have heard us in Budatény. Valóban talán olyan recsegés ropogással járt ez a két öreg fa, hogy talán Budatétényben is hallották. But we had no doubt that God had both chosen us for each other and called us. De nem volt kétség afelől, hogy Isten kettőnket elhívott el a szolgálatra. Ezeket az igéket felolvasnám. Efézus 1, 4, 2, 10. Mert ő benne kiválasztott minket magának már a világ teremtése előtt, hogy megtegyük mindazt a jót, amit Isten előre elrendelt nekünk. És János 15, 16. Nem ti választottatok ki engem, hanem én választottalak ki, és rendeltelek titeket arra, hogy elmenjetek és gyümölcsöt teremjetek, és gyümölcsötök megmaradjon. God called us and chose us. We were absolutely sure of this. Isten elhívott minket, és kiválasztott minket, ebben teljesen biztosak voltunk. And I want to stress that this is not just something that we believe, but it was a real practical reality for us. És hangsúlyozni szeretném, hogy ezt nem csak így hittük, hanem ez nagyon gyakorlati módon tényleg így volt az életünkben. And I believe that for all the people that God chooses and calls, és úgy hiszem, hogy minden ember, akit Isten elhív és kiválaszt, He will help us every single day to do what He wants us to do. Minden egyes nap segíteni fogja abban a munkában, amire elhívta őt. And He certainly helped us to change, to adapt to each other
and to grow in love together as we served. És segített abban is, hogy megismerjük egymást, összeszokjunk és közösen tudjuk őt szolgálni. 1 Timóteus 1.12. Hálát adok a Krisztus Jézusnak, a mi Urunknak, aki megerősített engem, mert megbízhatónak tartott, amikor szolgálatra rendelt. The God of love is also the God of power, and He is able to give us all that we need. A szeretet Istene egyben a hatalom Istene is, és képes mindent megadni, amire szükségünk van. And He is a God who gives really generously. És mindent nagyon nagy lelkűen ad számunkra. He doesn't give us just a little bit. Nem ad csak egy kicsit. But He gives us limitless resources in Him to do what He called us to do. De korlátlan ajándékokkal, korlátlan mennyiségű ajándékkal halmoz el minket, amikor szolgáljuk őt. We knew that when He called us to be united in this calling. Azt is tudtuk az elhívásunk során, hogy minket egységben hívott el az Úr. Not just to be one flesh, but to have one purpose in Him. Nem csak, hogy egy testé legyünk, hanem, hogy egy célunk is legyen. When each of you were called by God to work for Him full time, mikor titeket hívott el az Úr, hogy teljes kapacitással, teljes odaszállással szolgáljátok őt. You asked Him, I'm sure, to confirm that call to you. Biztos vagyok benne, hogy ti is imádkoztatok, hogy megerősítse ezt az elhívást. And then it was confirmed by the church or by the Gypsy Mission when you were appointed. És ez megerősített bennetek, bizonyára megerősítette a cigány misszió és a ti elhívásotok ebben, mikor ezt tapasztaltátok. In the same way, I hope, when you fell in love with your wives, you asked God for confirmation of that. Úgy gondolom, hogy mikor megszerettétek a feleségeiteket, akkor is imádkoztatok, hogy megerősítsen az Úr ebben az emberben. Together you tested that calling and it was confirmed by the church when you were married. És bizonyára kértétek, hogy az egyház is áldja meg ezt az egységet, hogy összeházasodtatok. Although God gives us all that we need to fulfill that calling, mert Isten betölt minden szükséget, ami ahhoz kell, hogy ezt az ő elhívásának engedelmeskedjetek. It takes both of us united, working together as one to fulfill it. Mert mind a kettőnknek egységben kell dolgozni, hogy betöltsük ezt az elhívást. The Bible describes it like this. Így jellemzi ezt a Biblia. A férfi ezért elhagyja apját és anyját, és ragaszkodik feleségéhez, és lesznek ketten egy testé. Szívben és lélekben egyek voltak, apostolok 4.32, majd 1 Korintus 1.10. Ugyanazzal az érzéssel és ugyanazzal a meggyőződéssel, 2 Korintus 5.5. Isten pedig, aki minket erre felkészített, záloul adta nekünk lelkét. Eric and I are two very different people. Eric és én két nagyon különböző ember vagyunk. With very different gifts. Nagyon különböző ajándékokkal. But together as a couple we have all the gifts that are needed for the ministry that God has called us to. De mint egy pár együtt rendelkezünk mindazzal az ajándékkal, ami kell ahhoz, hogy őt szolgáljuk. Eric has been a great encouragement to me. Eric nagyon jó abban, hogy bátorít engem. He encourages me to use the gifts that I have. Bátorít abban, hogy használjam az ajándékokat, amiket kaptam. And it is because of this that I now speak in meetings in many countries. És ezért van az, hogy én már merek előadásokat tartani sok országban. And do all sorts of things that I never imagined I would. És olyan dolgokat is teszek, amire soha nem is gondoltam volna, hogy meg fogok tenni. I wonder how many of you are encouraging your wives to use those spiritual gifts that God gave in your ministries. Vajon hányan közületek bátorítják a feleségüket, hogy használják azt az ajándékot, amit kaptak a misszióban, a szolgálatban? We see some couples where the wife's gifts are not used in the ministry. Találkoztunk már néhány olyan párral, ahol a feleségnek az ajándékait nem használta a pár, miközben szolgáltak a misszióban. Sometimes the wife does all the practical tasks so that the husband can minister almost alone. Sok esetben a praktikus, gyakorlati dolgokat látja el a feleség, hogy a
férfi tagja a párnak szolgálhasson, gyakorlatilag egyedül. It is our experience that God gives gifts to both partners in marriage. Az a tapasztalatunk, hogy egy pár esetében mind a két félnek ad ajándékokat az Úr, amit használhatunk a misszióban. And we can use them together for Him. És ezt együtt használhatjuk az ő nevéért. This is quite difficult for me to say, so please excuse me. Nagyon nehéz erről beszélnem, úgyhogy bocsássatok meg nekem. Very often, the wife's spiritual gifts are more pastoral, more loving, more caring than the gifts that God has given to the husband. Néha a feleségnek a lelki ajándéka sokkal inkább szeretetteljes, befogadó, mint amilyet a férj kapott ajándékokat. And sadly we see in some ministries that there is not as much love as perhaps there should be. És néha azt láttuk, hogy szolgálatokban sokkal kevésbé szeretetteljes, mint amilyenek lennie kéne. Eric has always encouraged me to do more than I think I'm capable of doing. Erik mindig arra bátorít, hogy többet tegyek, talán többet, mint amire én képes vagyok. And I'm very grateful to him for that. És nagyon hálás vagyok ezért neki. So, we also have different gifts and different functions in our ministry. Nem csak, hogy különböző ajándékokkal, de különböző szerepekkel, funkciókkal is vagyunk megáldva ebben a szolgálatban. We do not both do the same thing. Mind a ketten ugyanazt a dolgot tesszük. For example, I will never give a talk about science and Christian faith. De soha nem tartanék hit és tudomány témában előadást. And it's very unlikely that Eric will ever bake a cake. És az is biztos, hogy nem valószínű, hogy Erik valaha is süt emit. Though he loves eating them. Bár szereti. We have to adapt. De nekünk alkalmazkodnunk kell. So that we use our strengths, our different strengths to the full. Hogy az erősségeinket teljesen kihasználva, a különböző erősségeinket használjuk. And we help each other to the maximum with our weaknesses. És ezzel segítsük egymást maximálisan a gyengeségeinkben. When we met, I had a career that I really enjoyed. Mikor megismerkedtünk, volt előttem egy karrier, amit nagyon szerettem. But when we married, I gladly gave it up so that I could serve God with Eric. De amikor összeházasodtunk, boldogan föladtam ezt, hogy együtt szolgáljunk Erikkel. To begin with, I worked part-time from home. Eleinte otthon dolgoztam és részmunkaidőben. And Eric helped me by doing some of the household chores himself. És Erik is segített abban, hogy a házi munkákkal legyenek végezve. The money I earned at that time enabled us to travel at our own expense. Ez a pénz, amit kerestem, segített, hogy a saját költségeinken tudjuk utazni. So more of the money that we were raising was able to come here. Tehát az a pénz segített abban, hogy eljussunk ide. We understand that many of your wives also have to work. Tudjuk, hogy a ti feleségeitek is sokszor pénzkereső munkát végez. You may be surprised to know that this happens frequently in England too, where often churches are small and the congregations are poor. És talán meglepőtök, de Angliában is így van ez, ahol a gyülekezetek sokszor szegények, és ott is kell dolgozni. Some of the practical problems that we had at the beginning of our marriage were due to the pressure on my time of working in two areas. Egy nagy kihívása volt házasságunk elején ez az életünknek, hogy nekem két helyen kellett helytállnom. We admire the hours and hours of work that all of you put in. Mi csodáljuk azt a sok-sok órányi munkát, amit itt belefektettek ebbe a misszióba. And we see that often you are exhausted. És látjuk, hogy sokszor kimerültek vagytok. But we also see in some households that the wives are exhausted too. De azt is látjuk, hogy sok háztartásban a feleség is nagyon kimerült. Sometimes the wife is doing all the housework, or the child care, and serving in the mission or the church as well. És azt látjuk, hogy a feleség ugyanúgy dolgozik, megcsinálja a házi munkát, a gyerekek kérdése rajta van, plusz még segít a misszióban is. So what do we make of these words of Jesus? Tehát itt láthatjátok Jézus szavait. Is it true? Igaz?
How can it be in this situation? Hogy lehet ez ebben a helyzetben? Hogy lehet igaz? The burden is much lighter if we are lifting it together. Sokkal könnyebb a teher, ha együtt emeljük föl. I also think it helps if we remember our priorities. Talán az is segít, hogyha tudunk sorrendet felállítani. Number one, of course, is God. Az első az Isten, But not our service for God. de nem a szolgálat Istenért. Number one is our relationship with God. Az első a kapcsolatunk Istennel. And it is so easy to forget that. És ez nagyon könnyű elfelejteni. Priority number two for you husbands is your wife. A második pont a feleség, a második a sorban. Jesus is described as the bridegroom Jézus leírta a házasságot. and the church as the bride. Igen, úgy írta le, hogy ő a vőlegény, és az egyház a menyasszony. And you are instructed to love your wives as Christ loved the church. És úgy kell szeretnetek a feleségeteket, ahogy Jézus szerette az egyházat. And our third priority is our service for God. És a harmadik a sorban a szolgálat Istenért. You may disagree with me, I hope not. Lehet, hogy nem értetek egyet, de remélem, hogy igen. So we are united to help each other. Tehát egyesülünk azért, hogy segítsünk egymásnak. And if the husband or the wife is finding the burden too heavy, then there needs to be an adjustment. És hogyha akár a feleség, akár a férj találja, hogy a teher túl nehéz, akkor ki kell ezt korrigálni. Together we love and worship God. Együtt dicsőítjük Istent. Together we provide and look after our family. Együtt gondoskodunk a családról. Together we work at our paid work, if there is some. Együtt dolgozunk a fizetett munkahelyünkön, hogyha kell. And together we work at our service for the Lord. És együtt szolgálunk a misszióban. We are not united if we consider ourselves to be two separate people. Nem valósítjuk meg az egységet, hogyha két külön emberként But dolgozunk. sadly sometimes this happens. De sajnos ez néha megtörténik. We know a pastor in Bristol whose wife rarely comes to the church. Ismerünk egy olyan lelkipásztort, akinek a felesége valóban eljár a gyülekezetbe, Bristolban. She has her own profession and she does not want to get involved. Megvan a saját munkája, és nem akar igazán belefolyni. And that poor man is carrying his ministry alone. És az a szegény ember egyedül viseli ezt a nagy terhet, a szolgálat terhét. At the other end of the scale we see some couples where the husband is employed by the church. De látunk a skála másik végének megfelelő történetet is, mikor a férj a templomi gyülekezeti szolgálatban van teljesen elfoglalva. And the wife is also expected to work full-time for the church, although there is only one salary. És a feleségtől is elvárják, hogy ugyanígy részt vegyen a munkában, holott csak egy fizetés van. So the church gets two workers for the price of one. Tehát végül is az a gyülekezet két személyt kap, két segítőt egy fizetésért. And this is not fair. És ez nem fair, nem igazságos. We all have to work out God's plan for our lives. Mindannyiunknak dolgozni kell azon, hogy Isten terve megvalósuljon az életünkben. And as with the matter that you mentioned last night, the Bible doesn't always give us detailed instructions about these things. És a Biblia nem mindig ad részletes utasítást ezekről a dolgokról. And so we have to work it out and follow our calling and our priorities. Tehát dolgoznunk kell ezen, hogy kövessük közben az ő elhívását, hogy dolgozzunk az ő ügyén. So all of us here who have Christian marriages, Tehát mindannyian itt, akik keresztény házasságban élünk. and I'm sorry if some of you are on your own at the moment, És sajnálom, hogyha van köztetek esetleg, aki egyedül van ebben a pillanatban. God chose us for each other. Isten kiválasztott minket egymás számára. He called us for a purpose. Elhívott egy cél érdekében. And He united us to serve Him together. És azért egyesített minket, hogy együtt szolgáljuk őt. The only time that Jesus taught about marriage was when He was asked about divorce. Az egyetlen egy hely, amikor Jézus a házasságról beszélt, amikor a vállásról kérdezték.
And this is what he said. És ezt mondta. Máté 19, 5-6. Ezért hagyja el apját és anyját, ragaszkodik feleségéhez, és lesznek ketten egy testé. Úgy, hogy már nem két test, hanem egy. He said the same thing in Mark. És ugyanezt mondta a Márk evangéliumában. And of course here he is quoting from the first book of Moses. Az első két sort azt Mózes könyvéből idézte. But he added these words of his own. De a nagybetűvel szedett részt ő tette hozzá. The Hungarian translation of this is much better than the English. Ebben az esetben a magyar fordítás sokkal jobb, mint az angol. This word one flesh. Egy test. Because in the Hungarian I understand it means more than just one body, it means one life and one purpose. Mert értem a magyar fordításból, hogy ez több, mint egy test, egy cél. I think that because Jesus added these words of his own, these are the most important things to remember. Úgy gondolom, hogy Jézus azért tette hozzá ezeket a szavakat, mert erre kell emlékeznünk, ezt akarta hangsúlyozni. He called us together. Együtt hívott el minket. To be one. Hogy együtt szolgáljuk, egyként szolgáljuk. And he has given us all that we need to fulfill that calling. És mindent megad ahhoz, hogy beteljesítsük az ő elhívását. But only together. De csak együtt. Eric and I pray for you all. Erik és én imádkozunk értetek. And we pray for your wives too. És a feleségeitekért is. And we pray that you will be encouraged in heart. És azért imádkozunk, hogy bátorodjatok meg szívetekben. And united in love. És legyetek egyé a szeretetben. God did not call us to fail. Nem azért hívott el Isten minket, hogy kudarcot valljunk. He has given us all that we need together to succeed. Megadott mindent a sikerhez, de együttesen, kettőnek. Amen. Amen. Köszönjük.